Na, szevasztok! Ez itt egy újabb fürdőbombás videó, bár mondjuk kit érdekel. Na, most bontjuk ki. Amúgy ilyen, mint a legutóbbi, csak ez ilyenek lehetnek benne. Ilyen foglalkozások. Olyan, meg olyan. Mi ilyet szeretnénk, ilyet. Igen. De meglátjuk, mit hoz a sors. Ha ezt hoz, akkor boldogok leszünk, ha nem, ha a többi más, akkor az is jó, mindegy. Bontjuk ki. Úgy család. Én azt hittem, az oda volt rakasztva. Júj, de szép. Megyünk ki. Amúgy elvileg ennek milyen illata van? Olyan banános milkshake illata van. Banános milkshake. Várjál, hogy szagolja meg én is. De már. Tényleg olyan illata van. Szagold meg. Tényleg. És most egy kicsit arra rakjuk ezt. És most megnézzük ezt, hogy meg lehetnek benne. Ezek nem azok. Ez csak egy... Ja, itt vannak. Igen, lehet ilyen doktor, kémikus, cukrászos, mi ilyet szeretnénk, ilyen festős, kertész, meg ilyen rockstar. Igen. És akkor itt ezekben a körökben be lehet pipálni, hogy melyiket van, de nekünk most csak egy fürdőbombánkban így egy unikorn is van. Igen. Folyó, melyik az? Legutóbbi videóban legalább volt ollunk ehhez, mert akkor nem tudtuk kinyitni, de most könnyebb. Egyrészt, mert most rájöttünk, hogy amúgy hol kell kibontani. Ne szagoltasd már! Nézd meg, eltörted, itt egy kicsit megtört. De legalább a kamera tiszta. Na, fújlövest. Na. 3, 2, 1. És felrobban a víz. Azt a... Éjszaka már? Hát most se sikerült túl jól, hogy mit mondjak. Ja, beleejtem a telefont. Atomrobbanás történik a kádban. Amúgy nagyon finom az illata. Amúgy igen. Igaz, hogy így, ha már vízben van, akkor nem várjál? De közelről érezni. Amúgy nem. Amúgy ez úgy szép. Húps, belejtettelek. Ja, nem. Már kezd beindulni a buli. Szép kék. Aztán. Szerintetek milyen unikorn is lesz benne? Írjátok le ott valahol ott a kommentbe. Milyen a víz? Elég jó. Meleg, hideg, langyos. Hát, kék. Ja, hogy úgy, kék. Kicsit nem. Kezd látszódni. Hát kezd látszódni, de most megvárjuk, amíg elpezseg. Itt amúgy kicsit elbomlott. Úgy. Így el kell keverni szépen. Már nem baj. És kész. Kicsit elvizéljük. Na de, ha kész lesz, akkor majd visszatérünk. Kicsit látszik, az a baj. Na, megnézzük. Nem tudom. Na jó, nézzük. Még egy kicsit van rajta. Ja, akkor hagyj. De még nem szabad nézni. Akkor... Még mi se láttuk, azért akarjuk, mert még mi se szeretnék lelőni a poént. A few minutes later. Nézzük meg! És... ez a laboros, vagy kémikus, vagy nem, ez most nem teszem. Van illata, mint a másik videóban? Nézzük meg. Igen, ilyen banános, milkshake-es illata van. Remélem, ti is érzitek. De jó illata van. Hát, köszönjük, hogy velünk tartottatok. Szevasz, unikorn is. Sziasztok! Na, jó, nem kell hülyeskedni. Na, szevasztok!